Teleki Pál öngyilkosságának körülményeiről írt regény Benedikti Béla Menon Klub címen. Jó reggelt kívánok! Köszönöm. És a könyv alcíméből már rögtön tudható, hogy nem öngyilkosság ön szerint ez az öngyilkosság, a Teleki merénylet. Igen. Ez a könyv címe. Merénylet? Hogy? Amikor a megbízást kaptam arra, hogy erről írjak, akkor még én is úgy tudtam, hogy ez egy öngyilkosság volt. De hát ha elolvassa például a búcsúlevelet, csak önmagában, már rögtön gyanús lesz a dolog. Szóval ez teljesen kizárt. Gyanús lesz, hogy nem ő írta? Hát egészen biztos, hogy nem. Szóval jó, egészen biztos a halál. De az én nézetem szerint ott nagyon sok minden nem stimmel. Egy ember, aki 1920-ban megírta az első zsidó törvényt, majd aláírt még kettőt, az eleve nem lesz öngyilkos. Ez önmagában elég. De hát egy csomó körülmény. Miért? Ebben miért következik? Hát nem tudom. Szóval ahhoz, hogy valaki olyan indokok alapján öngyilkos legyen, amilyen indokok állítólag őt arra vezették, az az ember nem azzal tölti az életét, hogy más embereket meggyilkoljon, tönkre tegyen. Az egy nagyon buta dolog, amit ő végigcsinált életében, és sok mindenre utal, de olyan lelki ismeretre, ami miatt az ember egyszer csak öngyilkos lesz, biztos, hogy nem. De hát ez egy apróság, nem erről van csak szó. A körülmények is lehetetlenné teszik. A temetése például, de hát a katolikus egyház törvényei szerint öngyilkost pappal nem temetnek. Hatalmas papos temetése volt. Vagyis azok, akik eltemették, azok ön szerint tudták, hogy valójában nem öngyilkosság történt. Persze, teljesen nyilvánvaló, mindenki tudta, de nézze meg a búcsúlevelet. Én azt nem tudom, hogy ők a Hortival tegeződtek-e. Azt tudom, hogy kormányülésen például soha. Hogy a magánéletben tegeződtek-e, nem tudom, nem is találkoztam senkivel, aki tudhatná, sajnos a nagypapám, aki Horthy Miklós főtanácsadója volt, meghalt már, mire megkérdezhettem volna, ő biztos tudta. De egy ilyen levelet tegeződve nem a Teleki nem ír, hanem senki, még a takarítónő se. Szóval ebben a levélben egy csomó patron el van rejtve, amiből mindenki, akit egy kicsit is érdekel, pontosan tudhatja, hogy ezt a levelet nagyon sok mindenki írhatta, a Teleki nem. Milyen kutatómunkát végzett még a regény megírásához, és mire jutott? Mi történt ön szerint? Hát, amire én jutottam, az tényleg csak az én fantáziám szüleménye. Történhetett így is, meg történhetett még nagyon sokféleképpen. Egy valami nagyon valószínű, hogy ugyanis a németeknek érdeke volt, hogy ő eltűnjön. Nem az ő személye miatt, ez is benne van a könyvemben, az ő anglomániája, anglofíliája, ahogy tetszik, az addig tartott volna, amíg a németek azt nem mondják, hogy visszaadják a Trianonban elcsatolt területeket. Szóval volt ő olyan rettenetesen következetes, meg olyan kemény ember, aki ellene volt a német orientáltságnak, de hát ez nem következett be. Valami módon mindenképpen a németeknek érdeke volt, hogy megszállják Magyarországot, ami ugye, mint tudjuk, későbben is következett, és hogy ennek milyen módozatait találták ki. Ugye akkor, amikor ez történik, mármint az én könyvemnek a története, az voltak éppen április 3-a 1941-ben, valamint az előtte való egy-két hónap, és maga az egész Teleki ügy körülbelül egy fél oldala 672 oldalból. Tehát ez tulajdonképpen teljesen másról szól. A dolog lényege az, hogy jutottunk el odáig, hogy a Telekinek el kellett mennie. És mi az, amiről szól valójában a könyv, illetve mi ez a bizonyos titokzatos Menon Klub, ami a címet is adta? Ez egy elit klub, ez a kiválóságnak az intézménye. 12-15 ember a tagja, és a Menon Klub tagjának lenni, az olyan, amilyen klubtagság sehol máshol a világon nincs. Nincs olyan, hogy két ajánlás, meg ehhez hasonló klubszabályok. Aki ennek a klubnak a tagja lehet,
az az összes klubtag ajánlásával lehet csak az. Tehát, ha csak egyetlen egy ember azt mondja, hogy ezt nem, akkor már nem. Kik a tagok, és mit csinálnak? Senki nem tudja. Az én regényem főszereplője egy Kroy Zsigmond nevezetű ember, aki valójában a VKF2-nek, vagyis a vezérkari főnökségnek az effektív vezetője. Ugye a történelem úgy tudja, hogy egy új szászi nevezetű volt ennek a vezetője, mint ahogy a történelem úgy tudja, hogy például az Abwehrnek a vezetője a Canaris volt, ez egy hosszú név, az RSH-nak a vezetője pedig egy, elfelejtettem, hogy hogy hívják, de az én regényem szerint ezek csak a kirakat emberek, tehát akik valójában csinálják a történelmet, azok ezek az emberek, akiket senki nem ismer. Tehát a világot mozgató titkos erőkről szól a könyv, igen, valójában? Igen. Ez egy kémtörténet. Hát tulajdonképpen igen, de valójában a nőkről szól a könyv. Valójában a nőkről szól. Igen. Most járt le az időnk, úgyhogy ez egy nagyon jó utolsó mondat. Ezek után az is meg fogja venni, akit eddig a történelem meg a kémek annyira nem érdekeltek, jó, ki volt kalkulálva. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Köszönöm szépen.